Nos hát, sziasztok srácok! Én Oncicink vagyok, és ebben a videóban bemutatom nektek, hogy hogyan is tudtok egy saját hazikészítésű szervert csinálni. Hát akkor kezdjük is el, felmegyünk egy oldalra, mégpedig a Google-ra, vagy Chrome-ra. Ha ide feljöttünk, akkor ezeket ne nézzétek, akkor ide megyünk, hogy Get Bookit. Én most hát egy régi verziót fogom, mégpedig egy ilyennel. Igen, ilyennel fogom csinálni. És ez lent lesz a leírásba, és hogyha nem töltődik le, akkor utánatok erre is le fog töltődni. Igen, megőrizzük. Ha letöltődött, akkor azt csináljuk, hogy ezt mi nem zárjuk be, ez még lesz. Csinálunk egy új mappát. A mappa neve az legyen, amit akarjátok. Nem tudom, én most legyen most csak videónak. Így meg is van, belmegyünk a mappára, és hát belehúzom én azt. Ide betesszük a mappába, majd ha ez itt megvan, csinálunk egy szöveges dokumentumot, amit megnyitunk. A szöveges dokumentumnak az lesz a neve, amit mindjárt beláttok, hogy felmegyünk Chrome-ra, majd ide megyünk arra, hogy Bookit Forums, ide a Forums, ha teszünk, hogy Bookit, akkor rámegyünk, hogy Get Craft Bookit. És itt utána megjelenik a Bookit Wiki, igen, így hívják, és ezt bemásoljuk.